Man, yeah. Szomszédig mindig. Van a kis kicsi, nagy piros. Annyira elszállja kívül. A macska nem eszi meg sose? Eszi a dobot. Jajaj, egyiket a fákat, egyiket a fákat még nem láttuk. Minden, ami új, úgy félünk mi tőle, hogy ez valami borzasztó. Minden, ami új. Kicsi buta, kicsi butya, olyan rossz vagy. Hogy? Szokja, hát. Kezeled-e itthon ilyen versenyen milyen? Mikor bemegyek a pályára, úgy meg van feszülve, hogy
Igen. Igen. Rossz vagy. Gyáva nyuszi vagy. Egy gyáva nyuszi vagy. Igen, egy gyáva nyuszi. Oh. Egyenesen rakd vissza a végét, ki van nyitva nagyon. Rak közelebb egy 30 centit. Úgy, és az utolsó. Itt az ügetést is elrúgta. A pirosat, ott azt az íves ügetést, azt is nézd meg, légy. Nem jössz, mi? Gyere! Rösszösek! Gyere, Kasztor! Gyere, Kasztor! Gyere! Nem fog jönni. Mivel ott el van. Hozzuk majd egy kötéséket. Nem volt valami. Két napot pihent. Tele volt energiával. Gyere, Kaszti! Nem megy el, ott marad. Hozzuk. Le akarom mosni a patáját. És kirakjuk aztán a karámba. Még fiatal csikó, még növésben van. A sportlovak 7 éves korukra növik ki magukat. Még izomzat kell a még gyerek nagyon. 2 évesen került hozzám, egy évet eltöltött a legelőn. Erősödött, nagyon gyenge volt, nagyon csúnya volt, mikor megvettem. És 3 évesen elkezdtem vele dolgozni. És most van az első versenyével voltunk. 6 verseny. De amikor például kiválasztottad őt, akkor mi alapján választottad ki? De az ő csúnya volt. Csúnya, hát igen.
szabadon ugróba, ugró képessége miatt. Viszonylag jó árban voltam, meg a származása. Az apukája volt olimpián, a kantúró. 2004-es olimpián, a brazil lovassal. Akkor lehet, szerepelt. Akkor lehet, hogy ő lesz, akivel majd te is eljutsz oda? Hát, nem kizárt. Nem kizárt. Mert tudom, hogy egyik nagy álmod ez, hogy az olimpiára kijussam. Igen, igen, de hát nagyon nehéz. Hát, hogyha reálisan gondolkozunk, és minden úgy megy, ahogy szeretném, az 8 év. Tehát nem a következő olimpiára, hanem a 8 év múlva. Akkor lesz 12 éves, és akkor be tud érni. Hogyha egészségileg, fizikailag, pszichikailag ott tud lenni, és tudja hozni a eredményeket. Ugye a Castorral másfél éve már dolgozok, a Ferdinánddal egy éve, és a Castor azt mutatja is, hogy azon a szinten eredményesebb, 11 évesen még most olyasmi szinten van, mint a 4 éves csikó. De mégis csak érzek egy kihívást a hangodban, tehát igen, hogy ez valamiért... Ez nekem igen, saját magammal szemben, hogy egy elrontott lóvat, amelyiknek se bizalma nincs az emberhez, ismét rábírni, meg visszahozni a, úgymond a szívét, az egy kihívás. És, amúgy egy nagyon intelligens mén, és nagyon érzékeny. Most már jó úton haladunk. Pont amikor növésben volt, akkor egy olyan helyen volt, ahol nem kapott enni, meg nem járt ki fél évig a boxba, ezt én is utólag hallottam, úgyhogy ezért 1,61 m csak a marmagassága, de ez nem jelent gondot, mert nagyon jó mozgása van, hatalmas vágtája van, tehát a verseny eredményeit ezt nem befogja a súlya. Lényesebben. Idő kell. Egy ilyen rossz impulzus ki tud törülni a lónak, olyan hihetetlen jó memóriája van, több ezer jó impulzus kell érje, hogy az visszahozza bizalmát, meg hogy elfogadja, meg megtanulja, meg az izomzatát teljesen át kell alakítani. A sport egy kicsit olyan hasonlítani lehet a szobrászathoz. A lóból lehet egy középszerű, nem túl jó küllemű lóból lehet gyönyörű szép paripát varázsolni, úgymond, hogyha megfelelő izmokat erősíti az ember. Hát azokat az izmokat használja, mint. És ugyanúgy fordítva is igaz, hogy egy szép küllemű lovat, rossz lovaglása el lehet szegényt csúfítani. A sport az nem egyszerű, nem csak abból áll, hogy felülünk a lóra. De gondolom azért vannak olyan sportolók is, nem? Akik felülnek a lóra csak. Hát igen, sokan vannak, akik nem vagyok az. De gondolom én nem szeretem, ha a lómat más készíti el is, amíg már amikor nyergelek, akkor egy kapcsolatot már mindig figyelem a kedélyállapotát, lábán, sérülést, tehát én annélkül, hogy a lóhoz ne érjek, nem is ülök fölre, nem is tudok nyugodt lenni, hogy más teszi föl a nyerget, és nem helyesen talán az nekem nem fér bele. Thank you.
nagyon fontos, és imádok versenyezni, de nem azzal a szándékkal, hogy minden áron, tehát én bármikor képes vagyok veszíteni. Például a legutóbbi versenyen, az utolsó ugrásnál leszakadt az ég, egy hihetetlen jégeső, és egy ugrásnál egy gödörbe meggyűlt a víz, sár lett, és úgy ítéltem meg, hogy az a lovamnak veszélyes, és föladtam a versenyt, és senki nem értette, hogy utolsó akadálynál hogy adott föl a versenyt. És azt mondtam, hogy nekem a lovam egészsége többet ér, mint hogy átugorjak egy olyan akadályt, ami épp abban a pillanatban én úgy ítéltem meg, hogy nem biztos, hogy jósul el egy fiatal lóval, aki talán rossz élménnyel marad, megcsúszik, megüti magát, megsérül. Tehát első legfontosabb szempont a biztonság, a ló biztonsága, meg a én biztonságom. Tehát fiús voltam nagyon gyerekkoromban, nagyon bátor voltam, tehát a félelmet szinte nem is ismertem. Gyerekkoromban síztem versenyszerűen. Síztem, amit nagyon szerettem, de ahogy megéreztem a lovak illatát, azóta kész, teljesen csak a lovak érdekel. Sízést nem kellett elfelejteni, mert aztán utóbb kiderült, hogy pénzt is lehetett keresni a te tudásoddal. Igen, hát időközben még Magyarországon dolgoztam, elvégeztem a síoktatói képzést, és dolgoztam Ausztriában 4 éve, mint síoktató. Akkor már annak szerettem. Tudatában, hogy gyűjtögetni a pénzecskét? Igen. És ugye hát télen akkor már nem dolgoztam lovaknak, kellett valami elfoglaltság, amíg előkészítettem ugye az istálló építésének a tervezést, mindent. So our third rider in the arena this morning is for Romania. We have Catalin Ferenc. She is riding Castor. That is our third clear run of the morning for Catalin Ferenc riding Castor. Congratulations, Carrie. Sok bajom. Egyetlen 4 éves ló volt. Ferenc Katalin Romániát képviselte, Castor csitkójával és a tapasztaltabb Ferdinand lovával szerepelt. A többszörös román bajnok jelenleg egy szebeni csapat tagja, egyedül érkezett a versenyre, ő vezette a kamiont is, egyetlen segítőtársa, kutyája, Kangó. Kananga, nem fog. Kananga. Csak beszélem a Kangó, ha nem Kangó. Baj, Kangó. Thank you.
eddig, tényleg? Látjátok, hol a gazda, amikor elmegy? Itthonról? Hogy hol van a gazda, amikor elmegy itthonról? Hozhatod a rigót, ha kész vagy, Hergyárdő? Tehát a tárgyaid, vagy az Eszteri is itt van? Az Eszteri is itt van. Igen? És ezt melyiket hol nyertek? Ezt a... az ügyességi pályának, az közéről. És ezt a... azt hiszem az... az ügyésnéztében. Pozíció? Azt hiszem. És az a kék mit jelent, a kék szín? Az első. Az az első? És a zöld? Az a hatodik. Gergő! Csináld meg a díjlovas programot, jó? Az egész pályán, jó? Hárommal kezdünk, visszafele számlálással, nem egyes. Tessék odafigyelni. Én nyolcra is tudok számolni. És körben válts. Leülök, félfelvétel állítom, felkészítem, kiegyenesítem, külső szárvezet, tanügetés, és most kezdem a könnyűgetést a helyes lábban. Figyelj oda, hosszú láb. Hajtom, hajtom, hogy a megállás az négy lábon legyen. És állj! Vagy nem? Állj meg itt, hogy a solymot ne üsd el. Köszönj, Eszterkének, Eszter, te is meg köszönöm. Hamar, már mindjárt hattam. Jó volt, Gergő. Most már meg én ilyen viccel, köszönjük. Rugassátok össze a lóokat alá. '89-ben kezdtem el lovagolni a csíkszeredai lovasiskolában, és akkor már tudtam, hogy én lovas leszek. Tehát az első perctől ezt éreztem, és akartam. Persze aztán időközben elkerültem, az első megállóm az Szlobozia volt, a Hermesnél, ott 2 évet töltöttem el, mint belovaglóm és versenyző. Utána kikerültem Magyarországra, ahol több istállóban dolgoztam. Voltam lovastábor vezető, versenyző, csikó, belovagló. És ugye nem mindig hálás munka ez, mert a legnehezebb a fiatal lovat kiképezni. És mindig az jött le, hogy mikor jól szerepeltem, akkor mindig azt mondták a tulajdonosok, meg a kívülállók, hogy jaj, milyen jó ló ez.
és amikor rosszul szerepeltem, akkor mindig azt mondták, ó, hát az gyenge ez a lovas, ez nem jól teljesített, és soha nem volt az a elégtétel, mindig bizonyítani kellett, és amikor lett volna lehetőség, hogy fönnebb jutni meg a karriert, az senki nem érdekelt, akkor mindig eladták a lovat alólunk. Ugye nekünk meg volt fizetve, ez volt, és az nagyon nehéz volt nekem az elején a lovaktól megválni, mert nagyon-nagyon szerettem őket, nagyon-nagyon összenőttem velük. Aztán egy idő után megtanultam, hogy ez ezzel jár, ezt csak nem szabad túlzottan bele lovalnom magam, és akkor ezt meg kellett tanulni kezelni. Először lett egy teherautóm, amivel bevállaltam minden fuvart, szállítottam én. Körülbelül 7 évet nem versenyeztem. Tehát én azt az időszakot, amíg gyűjtöttem az istálóra a pénzt, az nagyon nehéz volt, hogy lemondani a versenyről, szállítani a kollégákat és végignézni a lelátóról. És hosszú folyamat volt, amíg fölépült az istáló. Ugye az első lovamat is vettem 2008-ban életem első lovát, tehát azért lassan épült ez föl. Igen, és akkor felépült az istálom, voltak bértartott lovak, tanítványok, gyerekek, és a tavaly megpályáztam, vagyis a tavaly volt az átadása ennek a panziónak és a födött lovardának, ami Csíkba egy elengedhetetlen épület ahhoz, hogy lehessen profi módon végezni. Itt laktam egyedül, kiköltöztem, mindenki kérdezte, hogy nem félsz itt egyedül? Mondtam, hát addig féltem, amíg bent laktam a városban, mert nem tudtam, hogy mi van a lovakkal. Minden reggel olyan rettegéssel jöttem, hogy most mi lesz, mi vár rám. És akkor nagyon örültem, mikor le tudtam ide költözni, de hogy féltem, eszem ágában sem volt félni, de kell egy kutya, ami nem agresszív. Ugye lovardába gyerekek járnak, mégis impozáns legyen, és akkor a pireneusi masztifra esett a választásom, és a legközelebb a cseheknél kaptam tenyészetet. Úgyhogy ő volt a kangi. Elmentem a csehekig érte. És az avar meg az alma a kangi kölykei születtek. Ők most decemberben lesznek 3 évesek. Nagy vagy. Igen. Nagy vagy. Igen. Minden nap fölkelek, hálát adok az Istennek, nem jó, hogy higgyem, hogy ez megvalósult, és nagyon örömmel, és ellentétben más lovasokhoz, akik nem maguknak csinálják, gondolom, ők már unják, vagy van, aki már azt mondja, jaj, már megint lovagolni kell. Én minden nap ugyanolyan örömmel ülök föl a lóra, és fölülök. Tehát de úgy ülök fel, mint úgy készülök elő, úgy nyergelem, úgy ápolom, minden nap ugyanazzal a odaadással, alázattal, mintha egy ünnep lenne. És én örülök minden nap, hogy föl tudok ülni a lóra. Az nekem egy olyan pluszot ad, amiért tudom csinálni az összes többit. Tehát vannak lovak és emberek, akik nem találnak, vannak lovak és lovasok, akik találnak. És az egész lovas világban millió egy példa van rá, hogy egy jó képességű lovassal egy érzén nem tudják egymást tolerálni. Vagy a ló nem tudja tolerálni neked. Tehát ezért van az, a lovat nem lehet megerőszakolni. Tehát ugye az emberek, mi ragadózóak vagyunk, a ló egy menekülő állat. És ha úgy viselkedünk velük, hogy meg akarjuk őt ragadni, és kötelezni valamire, az a ellenszegülés persze, hogy erősebb, mint mi. Tehát ideig, óráig megy az, hogy megtörjük őket, de az hosszú távon nem működik. A gyerekkoromban volt egy nagyon érzékeny telivérkancám, a Minna, amelyik szintén ilyen bizalmi alapon hozta nekem az első nagyon-nagyon értékes eredményeket. Ő egy különös ló volt az életemben, szerintem azóta se voltam ennyire közel egy lóhoz sem. A Minnával olyan szintű kapcsolatunk volt, hogy a patkolást is csak nekem engedte. Csak én fogtam a lábát, senki, akármilyen erős ember, tehát semmi. És az a ló el is hitette velem,
ugye gyerekként abszolút ösztönösen lovagoltam, kevés tudás volt mögöttem, de az ösztöneim jó voltak, és a ló elhitette, hogy tudok lovagolni, és igen nagy önbizalmam volt. Az élet az ilyen a lovakkal, hogy hogy tudsz viselkedni, hogy mit kapsz vissza, cserébe bizalom, de azt sem lehet megengedni, hogy fölmázzanak a fejünk tetején. Ez pont mind a gyerekeket. Szeretet alapján fölkészíteni őket, ugye, legyen pszichésen és fizikaisan is fölkészítve a feladatra. Van egy mondás, hogy a ló az csak azt nem csinálja meg az embernek, amit nem értett meg, vagy nem tudja. Ebben van mindenféle vegyes lóos, és összön van kicsi is. Na, itt van egy indiánus. Uh-huh. Ez jellemző volt a gyerekkoromban. Inkább fiú barátaid voltak? Igen, nagyon fiús voltam. Voltak lánybarátaim is. Igen, ezt nagyon szeretem, ezt a fást. Uh-huh. De hát ott nincs több lány. Vagy van? Nincs. Ugye? Ott nincs tényleg. Ez a srác itt ütötte ki a fogom ezelőtt 4 évvel. Vosztok síbotta. De az is csak azért volt, mert visszaütött. És akkor itt vannak ilyen egy éves. Füli napi kép. Itt még család. Babáztál, tehát nem lovasztál. Igen, a növérem babáit téptem szét állítólag állandóan. Család. Uh-huh. Kiveszem, hogy jobban lássuk. De itt már lovasztom. Ez egy napközis. Uh-huh. Komoly, jellemző morci. Hát ilyen nagyon össze-vissza. Még nem lovagoltam, csisztem, azt hiszem, vagy már ott alul, már elkezdtem, nem tudom. Elmentünk vásárhelyre az első versenyemre, ami nagyon-nagyon izgultam, és volt nekem egy csikó, tehát egy olyan, ott akkor nem voltak ilyen kis szám, hogy 1 méteren kellett indulni kezdőlóba, vagy kezdőlovasba, nem tudom már, és lesántultam. Szoróka úgy hívták. És akkor a juniorba ideadták ezt a turdát, és mondta névnék Kovács Barni, hogy úgy vigyázni, hogy ha megáll, nem tudom, mit csinálok. Nagyon megfenyített, és engem semmi nem érdekelt, hogy a kisló elszaladt velem, én megnyertem a versenyt. Az volt a turdom. Na, akkor már, ha ilyen jó ment, ez ilyen a jó Isten akart, akkor már akkor hagyjuk a második minősítésen, és adjuk oda. Akkor ott is jól ment, és akkor bejutottam a válogatott keretbe, és első versenyében, mert 1:30-on versenyeztem Görögországban, a turdában.
Azt hiszem bronzérmesek lettünk akkor. Na, és akkor utána lett a Mino, tehát ez 93-ban volt ugye, és 94-ben már Minával voltam Pajkán bajnokságon. Az Bulgáriában volt, Törökországban, Bulgáriában. Utána 95-ben Törökországban, és 96-ban már a Granadát lovagoltam. Tehát három évet. Pakolni a versenyre, meg vannak a ruhák. A rendes ruha, az edzőruha, a versenyruha, a gálaruha. Gergő bácsi, akitől apu még megvették a házat, tehát úgy jön be a kormány. Uh-huh. Gergő bácsinak megvették a házát, még a kommunizmusban, és akkor ide lejártunk. Uh-huh. És Gergő bácsi soha nem volt meg nősülve, egyedül volt. De rokon? Senki. Nem. De olyan volt, mint a nagytatánk. És hát, mikor meghalt, akkor mi anyu még temetették el, apum faragott sírkövet. Tehát. És akkor, ami hát volt egy minimális, nem sok földje volt, akkor az ránk maradt a föld is, meg a minden. És akkor onnan jött ez a kotormány, és akkor mindig jártunk le, és akkor én mindig mondtam, hogy apum, vegyél földet, majd aztán. De ezt úgy mondtuk, hogy ő se hitte, meg én se. Tehát ez olyan. Csak hát, na, befektettem én is a pénzt, aztán valami lesz. Nem, ez ilyen ballagós képek. Megeszi a tyúkoknak a búzáját. Még vár a kecske. Kicsi kecske. Egyet vadászni.